Munkaerőpiaci program, új pilot program indul Szabolcs-Szatmár-Bereg és Hajdú-Bihar megyében. Tanévnyitó konferencia, köznevelési intézményvezetők kaptak átfogó szakmai támogatást az új tanévkezdéshez. Beiratkozás. Több mint 1100 diák kezdheti meg felsőfokú tanulmányai szeptembertől a Nyíregyházi Egyetemen. Új munkaerőpiaci program indul a teljes foglalkoztatás érdekében Kelet-Magyarországon. A Kölcsey Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A program célja a foglalkoztatási osztályok hatékonyságának növelése, valamint az álláskeresők és a közfoglalkoztatottak elsődleges munkaerőpiacra való visszatérésének segítése. A pilot jelleggel induló program egyelőre csak Szabolcs-Szatmár-Bereg és Hajdú-Bihar megyében segíti az elhelyezkedést. A munkaerőpiaci reform végrehajtásának gyorsítása, a foglalkoztatási osztályok átalakítása címmel tartottak szakmai konferenciát Kisvárdán. Az új munkaerőpiaci program célja a teljes foglalkoztatás elérése mellett az, hogy megfelelő segítséget kapjanak a munkába álláshoz azok, akik dolgozni szeretnének. A megváltozott munkaerőpiaci helyzet azonban már nem csak a munkanélküliekkel számol, hanem a munkaerőhiány problémájával is, melyre szintén több megoldást is kidolgoztak az egyelőre csak Szabolcs-Szatmár-Bereg és Hajdú-Bihar megyében elindult tesztprogramban. Legyen több idő egy emberre, jusson több idő egy emberre, legyen olyan személyes szintű együttműködés, ami neki segítség. A másik fontos üzenet pedig a munkaadók részéről érkező igénynek a befogadása. Nehéz azt mondani még elképzelni, hogy mondjuk egyik ajtón, másik ajtón bejön a munkáltató, illetve a munkavállaló, de bizony ez meg fog történni hamarosan, hiszen látjuk az országos tendenciákat, hogy nagyon sok cég, nagyon sok munkaadó már nagyon komoly létszám problémákkal küzd, és hát ebben a munkában nyilvánvalóan a tartalékok valahol itt vannak. Egymástól való munkavállaló megszerzése azért az meglehetősen költséges, konfliktusos, lehet az ember a nyertes oldalon, lehet a vesztes oldalon, de az az inaktív réteg, akiről most beszéltünk, a közfoglalkoztatásban résztvevő, ők azért még mindig egy olyan tartalékot jelentenek, amire lehet számítani. A közfoglalkoztatásban résztvevők száma folyamatosan csökken a megyénkben. Román István, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kormány megbízott szerint ezzel együtt a foglalkoztatási helyzet is folyamatosan javul. Ezzel együtt olyan problémákkal kell szembesülnünk, amilyen problémákkal korábban nem találkoztunk. Ma már a munkaerő, a munkanélküliség mellett megjelent a munkaerőhiány is, ami másfajta együttműködést igényel a kormányhivatal és a cégek között, másfajta együttműködést és másfajta módszertant igényel, és azért nagyon fontos ez az együttműködés, hogy ez a program, amiben részt veszünk, mert hogyha azt a kormányzati célt szeretnénk elérni, amely a teljes foglalkoztatásra vonatkozik, akkor meg kell néznünk azt, hogy mi mindent tehetünk még azért, hogy ebbe az irányba haladhassunk. Nagyon jók a számok, évről évre javulnak, viszont ezeket a problémákat, amelyek ezzel együtt járnak, ezeket mindenféleképpen segítenünk kell. Én azt gondolom, hogy jó úton haladunk ebben. Román István hozzátette, a megyei közel 8%-os munkanélküliségi ráta azonban még messze van az országos 3,6%-os értéktől. Számos oktatási intézmény csatlakozott ahhoz a digitális felzárkóztatáshoz, amelynek során szélessávú internethálózat épül ki az iskolákban, hangzott el a tanévnyitó konferencián. Erről összesen 26 milliárd forintot fordít az állam. Fejlesztik az ehhez kapcsolódó infrastruktúrát is. Ez több mint 100 000 informatikai eszköz beszerzését jelenti országos szinten. A nyíregyházi önkormányzat 4500 alsós tanszercsomaggal járul hozzá a könnyebb iskolakezdéshez. Minden tanév elején tanévnyitó konferenciát tartanak megyei szinten, amelynek célja, hogy az új tanévre vonatkozó változásokat áttekintsék az intézményvezetőkkel és fenntartókkal. Idén fontos változást vezettek be a köznevelési információs rendszerben. A fejlesztést egy szakmai ellenőrzés előzte meg, a célja pedig az, hogy kevesebb adathiba kerüljön a rendszerbe. Ennek kapcsán ugye egyrészt összekapcsoljuk a szeptember első felében a BM lakcím és személyadat nyilvántartását a KIR-rel, és ennek kapcsán a tanulók, a pedagógusok személyadatai neve, anyaneve, születési éve, helye, továbbá lakcíme, ugyanez a tanulókra vonatkozóan is, majd a BM lakcím nyilvántartásba fog mindig beemelődni a KIR-be. Ezzel biztosítjuk azt, hogy 100% pontossággal meg fog egyezni minden személy esetében a KIR-ben levő 4 adatkör.
Fontos változás, hogy kivezetik a többszörös oktatási azonosítót a rendszerből. Jelenleg 30 ezer pedagógus érintett felsőoktatási intézménnyel valamilyen jogviszonyban. Tehát van felsőoktatási hallgatói azonosítója és a KIR-ben pedagógus azonosítója is. Számos olyan fejlesztés is elkészült az új tanévre, amelyek közvetlenül érintik a diákokat. Nagyon komoly az oktatási infrastruktúrának az informatikai fejlesztése. Ez jelent mintegy 100 ezer informatikai eszközt, amely vagy az előző hónapokban érkezett meg, vagy a még előttünk álló néhány hónapban érkezik meg az iskolákba, illetve a szélessávú internetbekötéseknek az időszakát éljük most. Összességében 26 milliárd forintot költ arra a magyar állam FOB, GINOP, illetve költségvetési forrásokból, hogy minden állami feladatellátási helyen szélessávú internetbekötés történjen meg. Emellett folyamatosak az energetikai felújítások is országszerte, így a nyíregyházi intézményekben is. Idén 5 tornaterem felújítása fejeződik be Nyíregyházán, amellyel az önkormányzat nagy lépést tesz a kiváló oktatási feltételek megteremtése felé. De nagyon fontos azt hiszem az is, hogy most szeptemberben, a jövő héten 4500 alsós tagozatos kisiskolás kap egy tanszercsomagot az önkormányzattól, de mondhatom azt, hogy az önkormányzat úgy gondolja, hogy a jó oktatás, a kiváló oktatás az a város jövője szempontjából elsődleges. Ezért vonja be az önkormányzat az iskolákat a városi nagy rendezvényekbe is, amelyeken egyre többen vesznek részt aktívan. Több mint 1100 diák kezdheti felsőfokú tanulmányait a Nyíregyházi Egyetemen szeptembertől. Az intézményben hétfőn kezdődött a beiratkozás, ahol a Hallgatói Szolgáltató Központ munkatársai tájékoztatták az új diákokat a tantárgyfelvétel, illetve a tanévkezdés teendőiről. Az új egyetemistáknak szeptember 3-ától, tehát jövő hét hétfőtől kezdődik a tanítás. Megtelt a Besenyei aula az új egyetemistákkal hétfő délelőtt. A diákok a beiratkozáson többek között a Neptun használatáról és a tárgyfelvételről tájékozódtak. Az intézmény oktatási rektorhelyettese arra hívta fel a figyelmüket, hogy sok diák a rossz órarend összeállítása miatt csúszik fél éveket, ezért érdemes figyelni és helyes sorrendben felvenni a tantárgyakat. A Nyíregyházi Egyetem szeptembertől 4 felsőoktatási szakképzést és 16 alapképzést indít, az osztatlan tanárképzésen pedig 18 fajta szakpáron tanulnak a diákok. Tanárképzésre idén is sokan nyertek felvételt. Azt mondom, hogy versenyképes munka lehetőséget majd biztosítson és tudást, és szeretném minél jobban teljesíteni. Azért jelentkeztem ide, mert nekem több ismerősöm is járt az egyetemre. Mondták, hogy nagyon jó az iskola, jó a szak, érdekel a tantárgy is, a sport is érdekel, ezért jelentkeztem ide. Hogy mit várok el, hogy igazából jó legyen az egész év, hogy ne le kell mindig befeszülni, és lazulós legyen azért, legyen a legmerevebb az egész, ugye szárom már igazából. Az általános felvételi eljárás keretében a pedagógus képzés volt a legnépszerűbb a felvételizett diákok között, kiemelten az óvodapedagógus szak. A pótfelvételi eljárás tekintetében pedig a gazdálkodás és menedzsment alapképzési szakra vették fel a legtöbb jelentkezőt. De általánosságban elmondható, hogy sokan jelentkeztek sportszervező képzésre is, valamint a közgazdász tanári sikerszaknak mondható, közölte az intézmény oktatási rektor helyettese. Az új hallgatók pontos létszámát majd akkor tudja az intézmény, ha már befejeződött a beiratkozás. A teljes létszámkeretet még nem tudom megmondani, a beiratkozás az még most folyik. Annyit tudunk, hogy az általános eljárásban 1088 hallgatót vettünk fel, most a pót eljárásban 75 hallgatót várunk a beiratkozásnál, és a beregszászi képzésünkre 26 hallgatónak várjuk a felvételét. A szakirányú továbbképzési szakoknak a beiskolázása még folyamatban van, tehát teljes összlétszámot majd csak akkor tudunk mondani, ha már teljességében lezárult ez a folyamat. A Nyíregyházi Egyetemen szeptember 1-én szombaton ünnepélyes tanévnyitóval kezdődik a tanév, majd szeptember 3-ától hétfőtől pedig az egyetemistáknak is megkezdődik a tanítás. Egyre többen csatlakoznak a léalma alacsony ára elleni tüntetéshez. Hétfő délelőtt az ország több megyéjéből közel 1000 gazda és a megyei közgyűlés képviselői is részt vettek a vásárosnaményi Austria Juice léüzem előtti tüntetésen. A nap folyamán a vajai és a nyírmadai léüzem tárgyalt a gazdákkal a léalma áráról. Bori Vilmos, a vásárosnaményi gazdakör elnöke híradónak elmondta, kitartóan küzdenek a léalma ésszerűbb felvásárlási áráért, és nyitottak az árakról való tárgyalásokra.
Jakab István közvetlenül jelentkezett be Lengyelországból telefonon, mivel ő ott el tudta mondani, hogy még a betakarítás nem kezdődött meg, így két hét múlva fog, közvetetten árakat, körülbelül árakat tudott, de mivel még ott nincs betakarítás, nincs jó minőségű ipari alma, így nem fedi a valóságot ott mondhatni azt, hogy a selét ipari almának az ára. Ez mikor elindult, ennek a betakarítása az egy két hét múlva lesz, és akkor lesznek majd igazán ott az árak, a mérvadók a magyar gazdák számára. Új feltételekkel indult el a második diplomamentő program, amelynek célja, hogy a nyelvvizsga hiányában diplomával nem rendelkezők is hozzájuthassanak az oklevelükhöz. A nyelvtanfolyamok 2018. szeptember közepétől indulnak, és jövő év decemberig tartanak majd. A képzési támogatás mértéke maximum 300 000 forint per fő. A diplomamentő program célja, hogy elősegítse a támogatottak munkaerőpiaci helyzetének javulását, ugyanis a felsőfokú végzettséggel rendelkezők elhelyezkedési, munkahely megtartási, valamint munkahelyváltoztatási esélyei jelentősen meghaladják a diplomával nem rendelkezők lehetőségeit. Éppen ezért az OFA, vagyis az Országos Foglalkoztatási Alap bejelentette a második diplomamentő program indítását. Volt pénzmaradvány az első programnál elszámolás miatt, de szándék is nyílt volt. Finomítások vannak a diplomamentő kettővel. Egyrészt az, hogy bővült azoknak a nyelvek száma, amelyekre lehet majd jelentkezni. Másrészt kis csoportos foglalkoztatások lesznek, jobban lepróbáljuk fedni az országot. Viszonylag a mamut nyelvintézeteket igyekeztünk korlátozni, hogy egy intézet csak két megyében nyújthatott be pályázatot, és számtalan egyéb technikai rész. Úgy érzem, hogy ez a finom hangolás jól sikerült, mert már jelen pillanatban, amikor nyilvánvalóvá vált, hogy lehet jelentkezni, csak regisztrálni, nem jelentkezni, mert 24-én tettük ki a honlapra, több mint 2000-en regisztráltak már, tehát nagy az érdeklődés, és úgy látom, hogy ezt a programot majd nyilván ennek a sikerességét követően folytatni kell. Karakó László hozzátette, az első programba közel 10 000-en jelentkeztek, akik közül mintegy 7 000-en sikeresen szereztek nyelvvizsgát és így diplomát is. A második program célcsoportja pedig valamivel több, mint 1300 fő. Péntek óta újra vidám Nyíregyháza belvárosa. Elkezdődött a 17. Vidor Fesztivál, a rendezvénysorozat igazi örömünnep, amelynek keretében most is remek programokat kínálnak az ide látogatóknak. A színházi előadásoktól a szabadtéri koncerteken át a filmvetítésekig, irodalmi estekig. A fesztivál eredeti célkitűzése továbbra sem változik. A vidámság és a derű mindenkié, ugyanis a programok 90%-a ingyenesen látogatható. A Víg Színház visszatérő vendége a Vidor Fesztiválnak. Előadásaikat mindig nagy érdeklődés övezi. Az idén Shakespeare vígjátékát, a Lóvá tett lovagokat hozta el a társulat. A klasszikus komédiában Navarra királya és kísérete megfogadja, hogy 3 évig megvonja magától a szerelmet. Tervük azonban meghiúsul, hiszen a városba érkezik a francia királylány az udvarhölgyeivel, és ámornyila valamennyiüket eltalálja. A remek színészi alakítások mellett a nyelvben rejlő humor teszi az előadást még nagyszerűbbé. Ez a fordító Mésző Dezső, valamint a színpadi változatot készítő Závada Péter és a rendező Rudolf Péter érdeme. Volt egy csodálatos fordítás, Mésző fordítás, de hát az is elég régóta készült, és ennek legalább 50 éve. Tehát bizonyos eleméhez ahhoz is hozzányúltunk, de mindenütt meghagytuk ennek a zseniális fordításnak a költői és filozófikus elemeit. Minden, ami szerelem, az legyen emelkedett, és azok a típusú tréfák, amiket nagyon a Shakespeare korabeli színház és az ottani figurákra találódtak ki, amivel mi ma kevesebbet tudunk kezdeni, ott belenyúltunk, és ott megpróbáltuk a 21. század humorával pesdíteni a dolgot. A francia királylányt alakító Szilágyi Csenge nagyon kedveli ezt a különleges karaktert. Ez tulajdonképpen a legtitokzatosabb Shakespeare karakter, ugyanis így ilyen nem bontja ki annyira
szóval nem egyértelmű jeleket és bélyegeket tesz a homlokára, hogy ő nagyon ilyen, ez a királynő, vagy nagyon ilyen, hanem ilyen titokzatos, kicsit önbizalomhiányos, biztos, hogy nagyon okos, humorérzéke is van, néha infantilis, néha komoly, néha utálja, hogy ő egyáltalán királynő, és nem élhet szabadon. Szóval, hogy ilyen összetett eléggé ahhoz képest, hogy egy könnyed darabról beszélgetünk. Ferdinánd Navarra királya szerepét Ember Márk az előző évad végén vette át kollégájától. A fiatal művész nevettetni és nevetni is szeret. Shakespeare alapvető hozzáállása a színházhoz, hogy mindenképpen tükröt kell mutatni a társadalomnak, és ez ugyanúgy megvan a vígjátékaiban. Szóval igen, sokszor van olyan pont, amikor az ember felismeri magát. A fesztivál versenyprogramjában fellép többek között a Szombathelyi és a Miskolci Színház, az Orlai Produkciós Iroda, a Rózsavölgyi Szalon és a Játékszín. A Benedek Miklós vezette zsűri szombaton hoz majd döntést a díjakról. A tanévkezdése tekintettel idén is korábban megkapják az érintettek a szeptemberi családtámogatási ellátásokat, közölte az Emberi Erőforrások Minisztériumának család- és ifjúságügyért felelős államtitkára az MTI-vel. Novák Katalin elmondta, a családi pótlék, a gyermekgondozás segítő ellátás és a gyermeknevelési támogatás szeptember 3-a helyett augusztus 27-én hétfőn érkezik a bankszámlákra, postai úton pedig a hét első felében vehetik majd készhez azokat a jogosultak. Az intézkedés csaknem 1,2 millió érintettnek könnyíti meg a tanévkezdés anyagi terheinek viselését, tette hozzá az államtitkár. Idén 16. alkalommal rendezték meg a Máté Szalkai fényes napokat. A város 1888-ban lett az ország első közvilágítással ellátott települése. A rendezvény erről kapta a nevét. A programokat Fáklyás felvonulás zárta a településen. Az idén is megrendezték a Máté Szalkai fényes napokat. Bár a programsorozatot 16. alkalommal szervezték meg, annak apropója jóval távolabbra nyúlik vissza. Máté Szalkán 2003 óta tartjuk meg minden év augusztus végén a fény ünnepét. A fényt ünnepeljük ilyenkor, és hát ez az év különösen aktuális abból a szempontból, hogy idén 130 éve, hogy a mai Magyarország területén először kigyulladt a közvilágítás a Máté Szalkai utcákon. A fény a Biblia szerint az igazság és a bölcsesség jelképe. A fényben jobban látjuk egymást is, jobban látjuk az igazat, és jobban látjuk a városunkat is. A háromnapos rendezvényt kiállítások, több zenei előadó és mutatványosok produkciói színesítették. Hanusi Péter elmondta, Máté Szalka az uniós pályázatok révén a fizikai megújulás küszöbén áll. De ez mit sem ér a lelki megújulás nélkül, aminek ez az esemény az első lépése lehet. Máté Szalka polgármestereként nagyon-nagyon büszke vagyok arra, hogy amikor majd a menet élén viszem a fáklyát és hátra nézek, akkor több ezer Máté Szalkai családot, barátot, ismerőst, egyesületeket, közösségeket látok, akik együtt haladnak, akik egy irányba haladnak, akik összetartanak és összetartoznak. És ezek az emberek részesei ennek a csodának, érzik azt, hogy ez nekik szól, ez értik szól, ez mi Máté Szalkaiaknak a legfontosabb rendezvénye. És nagyon-nagyon büszke vagyok annak, hogy ezt a közösségi élménynek részese lehetek. A rendezvényt fáklyás felvonulással zárták, a város egy régi lámpájától indulva a városközpont felé. Hazai pályán döntetlent játszott a Diósgyőrrel a kisvárdai futballcsapat. Dajka László együttese az NB1 hatodik fordulójában hátrányból egyenlítve 1-1-re végzett a vendégekkel. A kisvárda szombaton az MTK otthonában lép pályára. A felcsúton szerzett első pont után a Diósgyőr ellen az első győzelemért lépett pályára a kisvárdai futballcsapat. Dajka László együttese ennek szellemében kezdte a meccset, a hazaiak több helyzetet is kidolgoztak, gólt viszont a vendégek lőttek. Egy szöglet utáni kavarodást követően a 41. percben Mihajlovics juttatta vezetéshez a miskolciakat. Szünet után 6 perccel jött az egyenlítés, Horváth harcolt ki büntetőt, amelyet Vári váltott gólra. A hátralévő időben is ment előre a kisvárda, de vagy Antal kapus, vagy a kapufa hárított, így maradt az 1-1-es döntetlen. Az első perctől kezdve oda tette magát a csapat, és kerestük a lehetőséget, hogy a mérkőzést megnyerjük.
úgy látom, hogy meg kell tanulnunk gólt rúgni. Tehát aztán a végén az lett, hogy egy szöglet, egy kavarodás, egy kis könnyelműség a szöglet előtt, és nem hogy a győzelem mentünk, hanem az egyenlítésért, ami óriási energiákat emész föl. Aztán volt még rendelkezésünk rá 30 perc, hogy megnyerjük a mérkőzést. Óriási lehetőségeink voltak. Az ellenfél kapusa is ragyogóan védett. Én viszont azt mondom, hogy összességében megtettünk mindent, de valószínű, hogy egy kicsit még többet kell dolgozni ahhoz, hogy a fortuna is mellénk álljon. A vendégek edzője a játék képe alapján érthetően örült az egy pontnak. The match again, for me the most important was the point. At the end we are adding point in our fight is really important. And we need to go in the same way, because especially this kind of matches when you play with direct opponent, everything what is adding point is important for us. Legfontosabb a megszerzett pont, amikor direkt ellenfél ellen játszol ellene vagy harcba, az a fontos, hogy pontot szerezzél, úgyhogy örül annak, hogy egy pontot tudtunk szerezni. A forduló további eredményei a következők: Budapest Honvéd Debrecen 3-0, Mezőkövesd Ferencváros 0-1, Paks Puskás Akadémia 3-2 és Szombathely MTK 1-2. A tabella élén a 16 pontos Ferencváros áll megelőzve a 15 pontos Honvédot. A 2 pontos Kisvárda 12. helyen várja az MTK elleni szombati vendégjátékát. Most pedig híradónk végén nézzük legfontosabb híreinket még egyszer röviden. Új munkaerőpiaci program indul a teljes foglalkoztatás érdekében Kelet-Magyarországon. A program célja a foglalkoztatási osztályok hatékonyságának növelése, valamint az álláskeresők és a közfoglalkoztatottak elsődleges munkaerőpiacon való visszatérésének segítése. Az úgynevezett pilot jelleggel induló program egyelőre csak Szabolcs-Szatmár-Bereg és Hajdú-Bihar megyében segíti az elhelyezkedést. Az elmúlt évekhez hasonlóan idén is átfogó tájékoztatást kaptak az oktatási intézmények vezetői és fenntartói az új tanév feladatairól és a jogszabályi környezet változásairól. A tanévnyitó konferencián dr. Maruzsa Zoltán kiemelte, az állam 26 milliárd forintot fordít arra, hogy minden oktatási intézményben bevezessék a széles sávú internetet. Ehhez több mint 100 ezer informatikai eszközt is beszereztek, vagy még beszereznek az iskolák. Több mint 1100 diák kezdheti meg felsőfokú tanulmányait a Nyíregyházi Egyetemen szeptembertől. Az intézményben hétfőn kezdődött a beiratkozás, ahol a Hallgatói Szolgáltatóközpont munkatársai tájékoztatták az új diákokat a tantárgyfelvétel, illetve a tanévkezdés teendőiről. Az új egyetemistáknak szeptember 3-ától, tehát jövő hét hétfőtől kezdődik a tanítás. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták augusztus 27-én hétfőn. Friss hírekkel legközelebb holnap este várjuk majd Önöket. Tudósításainkat addig is elérik honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra! Holnap napos, melegedő időre számíthatunk. Egyre szárazabb és pár fokkal melegebb levegő áramlik fölénk. Az előttünk álló éjszaka derült idő várható, csapadék nem lesz, mérsékelt, változó irányú szél lesz a jellemző. Reggelre általában 11 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben többnyire derült, napos idő várható, csapadék nem lesz, az északnyugati szél helyenként megélénkül. Délutánra 27 fokig emelkedik a hőmérséklet, fronthatás nincsen térségünkben. 11 és 15 óra között erős UVB sugárzás várható, ezért ebben az időszakban nem ajánlott tartósan a napon tartózkodni. A folytatásban eleinte még sok napsütésre számíthatunk, és csak helyenként fordulhat elő zápor, zivatar. A hétvége felé azonban a több-kevesebb napsütés mellett erőteljessé válik a gomoly felhőképződés, és szorványosan kialakulhat csapadék. Fokozatosan melegszik az idő, a hét közepén a maximum hőmérséklet megközelíti a 30 fokot.